Tudományos ismeretek, műhelyek, szakkörök és különböző foglalkozások, ezekben nyerhetnek majd betekintést, bepillantást azok, akik a Titkok Háza névre keresztelt Tudományos Élményközpontba látogatnak majd, ide a Civil Központba. Ezzel foglalkozunk a mai esti mérlekben, tartsanak velünk! Zora a robot üdvözölte a vendégeket a Titkok Háza Tudományos Élményközpont megnyitóján Székesfehérváron. A kezdeményezés célja a természettudomány népszerűsítése a közép-dunántúli iskolások körében a 21. századi technikák használatával. A mi határozott célkitűzésünk az, hogy segítsünk az oktatásban, hozzá tudjunk járulni ahhoz, hogy mind az általános iskolákból, mind a középiskolákból mind többen válasszák a természettudományos irányokat, és a műszaki képzésbe be tudjanak kapcsolódni. A fő módszerünk az az, hogy szeretnénk az oktatást olyan emberközelivé, diákközelivé tenni, amely valóban élményt ad, nem csak tanulásról legyen szó, hanem élhesse át azokat az eseményeket vagy jelenségeket, amelyekben részt vett. A kínálatunkban szerepel a modern technológiától kezdve a klasszikus értelemben vett természettudományos tantárgyak egy kicsit más szemlélettel való oktatásáig sok minden. Fogunk foglalkozni drónokkal készített felvételeknek a háromdimenziós modellezésétől, a Lego robotokon és az ipari robotkarokat modellező eszközökön keresztül, a humanoid robot programozásán át több olyan eszközünk van, amivel magát a modern technológiai eszközöknek az irányítását, vezérlését tanulhatják meg. Aztán adatfeldolgozásokkal, kiértékelésekkel fogunk foglalkozni. A csillagászat egy külön témaként megjelenik és végigvonul a mi programunkban. A kínálatunkban vannak olyan programok és programelemek, amelyekkel mi látogatunk el az oktatási intézményekhez, és ott próbáljuk minél több diáknak megmutatni azt, hogy mi az, ami nálunk elérhető, ami itt található, és egy kicsit betekintést szeretnénk nyújtani abba is, hogy mi vár rájuk, hogyha a felsőoktatási intézményekbe belépnek. Tehát amikor már nálunk képzésekre jelentkeznek, vagy részt vesznek valamilyen foglalkozáson, akkor itt már azért azokat a módszertani elemeket is meg fogják tanulni, meg fogják tapasztalni, ami őket a felsőoktatásban várja majd, és talán nem olyan hirtelen lesz az a váltás, ami a középiskolai tanulási módszerekről egy főiskola vagy egy egyetem tanulási módszereire szükséges, hogy tovább lépjenek. Tanulási élményszerzésnél ez a két legfontosabb szó, ami jellemzi ezt a helyszínt, illetve magát a programokat, de milyen eredményekre számítanak majd pár éven belül? Hát mi azt várjuk, ami a saját eredményünk vagy elképzelésünk, hogy itt megtelik élettel a ház, és nem győzünk programokat, újabbakat és újabbakat kitalálni, és újabb lehetőségeket nyitni arra, hogy tudjanak jönni akár családok családinak keretében, ami túlmutat egy kicsit a program keretein, illetve azt, hogy a program tovább tudjon élni azon az időszakon is, amit egyébként maga a pályázat lehetővé tesz. Tehát mi valóban azt szeretnénk, hogy itt a Fárosban, a megyeszékhelyen és a megyében egy olyan oktatási pont tudjunk lenni, ami egy kicsit másként, egy kicsit mást mutat meg, de a lényege ugyanaz, hogy a közepén az egésznek a diák áll, és azt szeretnénk, hogy ő minél jobb élményekkel gazdagabban tudjon az oktatás sorozatain végig menni. Mikor várja majd az élményközpont a diákokat, és hát ahogy elhangzott a családok? Igazából már indítjuk. Gyakorlatilag a héten már lesz egy csoportunk, ezt szépen fokozatosan építjük fel. Van azzal még tennivalónk, hogy a partner intézményeknek az órarendjeihez, az ő képzési terveihez igazítsuk, egy kicsit hangoljuk a saját programunkat. Ez most zajlik, és hát igazából azt reméljük, hogy a következő tanulmányi fél évtől már minden egyes időpontunk foglalva lesz, és folyamatosan érkeznek a diákok hozzánk, illetve a kollégáimmal megyünk az iskolákba, és a kihelyezett témanapokon pedig mi mutatjuk meg, hogy mi található nálunk. Az oktatások szakmai tartalma a következő évek eredményességét is meghatározhatja a város polgármestere szerint. Szeretném megköszönni rektor úrnak, dékán úrnak azt, hogy csatlakoztak ehhez az együttműködéshez, és megadják azt a tudományos hátteret, ami azt gondolom, hogy egy más szintre tud egy ilyen együttműködést emelni, és ezzel is tudjuk erősíteni az Óbudai Egyetem Albarégia Műszaki Kara és Székesfehérvár kapcsolatát, ezt szeretném külön megköszönni. Együtt szeretném megköszönni azoknak az intézményeknek, tankerületnek, szakképzési centrumnak és annak a 32 oktatási intézménynek, aki
értette az idők szavát, és ebben az együttműködésben részt vesz. Köszönöm szépen a kamara elnökének, Lecke elnök úrnak, hogy itt van, mert ez jelzi, hogy amiről itt szó van, az az oktatáson túl, azon keresztül a gazdaság egészét is érinti, ráadásul nem csak a mában, hanem a következő egy másfél-két évtizedben is. Ez is jelzi azt, hogy ez az együttműködés nagyon sokak számára fontos. És köszöntök mindenkit, aki intézményként, szakemberként, sajtómunkatársaként tett azért, hogy ez a központ itt Székesfehérváron megvalósulhatott. Szeretném természetesen megköszönni az Európai Uniónak, hogy biztosította ezt a forrást, hisz itt egy nagyon komoly forrásról van szó, és köszönöm szépen azt, hogy ezt ilyen hatékonyan és jól felhasználva lehetett elköltve egy olyan központot létrehozni, amikor azért csatlakozva, ami valóban a mát és a holnapot is szolgálva, alapvetően a gyermekeinknek, a diákoknak ad lehetőséget, hogy megismerkedjenek azzal a technológiával, ami náluk nem választási kérdés. Nem az dönthetik el, hogy szeretnének vagy nem szeretnének olyan világban élni, ahol a digitális technológia jelen van, ők már ebben nőnek föl. Beszéltük előbb elnök úrral, hogy a kisebb gyermekek már abban gondolkodnak, hogy hogy lehet ilyen kis robotokat egyébként programozni, mit lehet velük kezdeni. Na megnézzük az ő életüket, amiben felnőnek, nem lesz az életüknek egyetlen egy olyan eleme sem, ahol ne találkoznának ezzel a technológiával. Tehát nem csak a munkahelyükről, hanem az életük minőségéről is szó van akkor, amikor hozzásegítjük őket ahhoz a tudáshoz, ami nélkül ők ezt az életet nem érhetik már le az ő következő évtizedeiben. Ezt egyszerűen tudomásul kell venni. Jelentős szerepe lesz a központnak a jövő gazdaságában is. Több elemen keresztül szeretnénk megvalósítani azt, hogy minden Fehérváron tanuló fiatal, illetve a felnőtt képzésben résztvevő megismerkedhessen a legkorszerűbb technológiával, legyen az digitális technológia, legyen az a robotikával összefüggő eszközpar, és ezt korszerű tudással és egy nagyon szép millióbe kaphassák meg. Ugye ennek az első eleme volt az Alba Innovár, ami most már másfél éve működik. A második eleme az, ami most megnyílt a titkokháza, köszönhetően azoknak a civil szervezeteknek, akik európai uniós forrásokat megpályázva ki tudták ezt alakítani az önkormányzat ingatlanába, a civil központba vagy technikaházában. A harmadik eleme lesz az Alba Régia műszaki karon, az a robotika tanszék és laborrendszer, ahol a Fehérvár iparban már megtalálható robottípusokat lehet majd megtanulni. Lesz egy nagyon fontos eleme az okos tanterem, amiről ugye a város költségvetésével egy ideig döntöttünk, amelyik hasonló technológiákat már kivisz az iskolákba, egy-egy osztályterembe, azt fogjuk ezzel felszerelni, és van még egy eleme, a felnőtt képzésbe is beszáll az önkormányzat, a ma munkavállalóit is szeretné képezni és ezt elősegíteni. Azt gondolom, hogy a titkokháza ennek a öt elemnek egy nagyon-nagyon fontos alapvető helye lett. Azt hiszem, hogy ez a több mint 436 millió forint, ez nagyon látszik ezen a helyen. Egyrészt is nagyon vidám, nagyon mosolyogos, nagyon jó kedvű környezetet biztosít, és közben pedig abszolút 21. századi modern technológia várja a fiatalokat és azokat, akik a felnőtt képzésben jönnek majd ide. Köszönet mindenkinek, aki ebben az együttműködésben részt vett. Úgy fogalmazott, hogy ez a szintű oktatás tulajdonképpen a gazdaságra is hatással lehet. Valóban, mi azt gondoljuk, hogy ezekkel a lépésekkel lehet annak az alapjait lerakni, hogy a ma méltán híres és méltán erős fehérvári gazdaság az 15-20 év múlva is erős és meghatározott tudjon lenni Közép-Európába. Ez viszont már elképzelhetetlen ezen technológiák nélkül, de szeretném azt is hozzátenni, hogy a ma fiataljai nem csak a gazdaságban, nem csak a munkahelyeken fognak találkozni ezekkel az eszközökkel, hanem az életük minden területét meg fogja határozni. Legyen az mondjuk az autóvezetés, legyen az a pénzügyeiknek az intézése, a közműszolgáltatókkal való kapcsolattartás, az okos otthonoknak a kezelése. Ez mind-mind olyan technikai eszközöket jelent, mögötte technológiai tudást, amit itt az alapjait tekintve el lehet sajátítani. A központ felsőoktatási intézményekkel is együttműködik. Karunk az elmúlt másfél év alatt a Titkokháza Tudományos Élmény Központ megszületésénél mindhárom szerepkörben kiválóan beavaskodott. Kollégáim részt vettek a pályázat megírásában, vezetésében, gazdasági menedzselésében, és nem utolsó sorban a tananyagok kidolgozásában, laborgyakorlatok kialakításában és az eszközök beszerzésében. Köszönöm tisztelt munkatársaim aktív közreműködését, amelyre továbbra is nagy szükségünk van. Hölgyeim és uraim, nem csak a karra egyébként is jellemző habitus miatt ígérem további támogatásunkat, hanem azért is, mert meggyőződésünk, hogy az élményszerű oktatás kapcsán annak eredményeként a fokozottabb személyes odafigyelésnek köszönhetően még több fiatalember választja
a tudományos, a természettudományos hivatást. A mai napon mi más kívánhatnénk, mint nagyon sok csillogó szemű, elkötelezett okos diákot, olyanokat, akik néhány év múlva az alvilági műszaki karrierre kezdenek. Ettől a közös munkától komoly eredményeket várnak. Egyetemünknek nagyon fontos, hogy olyan elkötelezett fiatal emberek jelentkezzenek, akik megfertőződnek a természettudományosság, a műszakisággal, és ettől önmotivált hallgatóink lesznek. Azt hiszem, hogy a mai világban egy ilyen központ létrehozása mindenképpen azt szorgalmazza, hogy a gyerekeinknek minél többet tudjunk megadni, minél közelebb hozzuk őket ahhoz a technikához, ahhoz a valósághoz, amiben mire ők majd kikerülnek az iskolából, még csak gondolni sem nagyon tudunk, hiszen amikor bekerülnek a gimnáziumba, még akkor is elkezdenek ugyan valamit tanulni, de mire kikerülnek majd, főleg az egyetemet elvégzik, addigra akár több tíz, esetleg száz új szakma fog létrejönni az egész technika és a digitalizmusnak a vonalán. Tehát egy ilyen élményközpont azt gondolom, hogy minden gyereknek egy olyan élményt fog adni az egyébként lexikális tudás mellett, amire szintén szükség van. A helyszínen lesz szakkör, műhely, kihelyezett természettudományos óra, vetélkedő és napközis tábor is. A hármas oldódott depesge, igen. Akkor mi lehet az? Mi az, amit beszoktak venni, ha valakinek ég a gyomra? Hát szódabikarbonát, mi azt játszottuk el. De nem csak iskolai, hanem családi programok is helyet kapnak az élményközpontban. A titkok háza több mint 430 millió forintból valósult meg, és két év alatt 12 000 diák elérése a cél. Kedves nézőink, ez volt már az Esti Mérleg. Én bízom benne, hogy tudtunk hasznos és érdekes információkkal szolgálni. Legközelebb is tartsanak velünk, viszontlátásra!